1843-ban indult útjára Debrecenben a Debrecen nagyvárosi értesítő. Utolsó évében havilap Ballag Károly szerkesztésében, és az 1902 évi 5. számmal szűnt meg. Csaknem 60 évet élt tehát. E hihetetlenül hosszú idő alatt persze többször változott szerkesztője, kiadója, a kiadvány profilja is módosult. Célját, funkcióját induláskor így fogalmazta meg. Adásvevés, és mindenféle hirdetményekkel hetente megjelenik. Majd később Bihar, Szabolcs megyei hirdető, kereskedelmi, ipar, gazdászat, hírvegy, újdonság, és különféle tartalommal. 1873-tól lesz hirdető szépirodalmi és vegyes tartalmú közérdekű hetilap, aztán más megfogalmazásokban, de mindvégig az is maradt. Azt tudom mondani, hogy időszerű volt az, hogy a mindennapjainkban létező ezerféle kapcsolat mellett ennek megjelenjen a sajtóvonalán is egy nagyon hangsúlyos és értékes platformja, amely jelentős mértékben nyilvánvalóan a debreceni és a nagyváradi magyarságot fogja összekapcsolni, de természetesen beszámol nyilvánvalóan majd a két városban zajló történésekről. Van miről beszámolni, hiszen szerintem Európa egyik legígéretesebb régiója, az a régió, amelynek meghatározó városa Debrecen és Nagyvárad. A városunk az elmúlt években a gazdaságfejlesztés területén, nemzetközi elismertség területén számos elismerést tudott megszerezni, és szeretnénk nyilvánvalóan ebben a tekintetben tapasztalatainkat átadni a határon túl élő magyar testvéreinknek, hiszen, ahogy elhangzott az emléktábla avatásánál, egy vérből valók vagyunk. A Debrecen nagyváradi, Nagyvárad-debreceni értesítő hírportál alapítványi alapon való létrehozataláért Stanik István már a rendszerváltozás kezdete óta fontos szerepet töltött be az erdélyi, romániai médiában. Elég, hogyha a Bihari Naplót, az Erdélyi Naplót, a Krónikát említem meg, vagy az Erdélyi Kikicsoda című, a maga nemében egyedülálló erdélyi kiadványt, médiaszakemberként, örökös kezdeményezőként tűnt ki Erdélyben, és méltó mindehhez a mostani folytatás. A multirézés és a jövőépítés jegyében gyülekeztünk össze a mai napon. A kommunikáció az az elem, ami biztosította a megélhetést a régi debreceni, Debrecen nagyváradi értesítőnek. Tehát rögtön feltevődik a kérdés, hogy ma mi indokolja ezt. Azt mondom, hogy ugyanaz. Ugyanaz. Elhangzott az is, hogy kicsit hasonló a helyzet, ha megfelelő asszociációval közelítünk hozzá a reformkorhoz. Most is egy újfajta modernizáció részesei vagyunk, részese ez a két város, és egy újfajta kommunikációra van szükség. Tehát megpróbáltuk azokat az értékeket felleltározni, amelyeket megtaláltunk, azokat a módszereket, azokat az értékeket, amelyeket megtaláltunk a 175 évvel ezelőtti értesítőben, és megpróbáltuk ezeket átültetni egy mai korszerű internetes újságban, így beszélgettük a Püspök úr arról, hogy ez hogy kellene nevezni. Szívem szerint én is inkább internetes újságnak nevezném, de hírportál a hivatalos, ez honosodott meg a sajtóban.